szeretettel köszöntelek a mai napon is szintén ezzel a fölvétellel. Nézzünk bele, hogy mit érez, mit gondol ez a te drágád, és hogy milyen fordulattal, lendülettel közeledik, nem közeledik. Elhoztam nektek ezt a gyönyörű szép tarót a Jermakovától, és most 9 kártyát rakunk ki. Szép, hogy velem vagy. Írd be a kommentba, hogy mit is, hogy is érzed, vagy hogy is látod ezt a kirakást. Kezdjük a gondolattal, hogy mivel, mit is gondol ez a te drága szívherceged. Ezt a videót holnapra veszem fel, szóval holnap az utolsó nap a Vénusz, szóval azt jelenti, hogy a Vénusz retrográdos az utolsó napon, 4-től fogva, szintén előre megy. Most mit gondol, még látod, holnap, hát arról szól az egész, hogy holnap még azt látja, hogy ő mennyire bezárt ebben a helyzetben, hogy mennyire kiléphetetlen, mennyire megoldhatatlan a helyzete. Erre koncentrál. Én úgy gondolom, hogy erre koncentrál, és hát így áll a dolgokhoz hozzá, és most teljesen pihen. Én úgy látom, hogy teljesen pihen, ide lefeküdt, mint ahogy látod, a 4 kardok 4-es, ez azt szimbolizálja, hogy kényszer pihenés van nála, hogy kényszer pihenés van nála, és ez most teljesen őtet nem hagyja békén, felkavarja, úgy látom. És lehet, hogy azt is gondolja, hogy nagyon sokat gondolkodik, nagyon sokat az eszméletével foglalkozik, mindent megnéz, hogy most az rendben van, nem rendben van. Sokat most lehet, hogy úton van is, erről gondolkodik is, lehet az is játszik egy szerepet. És a szívében pedig mit érez? A szívében úgy látom, hogy gondolja, hogy lenne egy esélye a dolgokra, valójában lenne esélye a dolgokra, de úgy látom, hogy hosszú távon szeretne sikert, hosszú távon szeretne egy új kezdetet, ezt érzi is úgy a szívében, de úgy a szívében érzi ezt a nagyon nagy változásokat is, hogy itt valami változás van, és valami tényleg véget ért úgy a szívében, ezt érzi szerintem, és én úgy látom, hogy szellemileg valami, szellemileg is valami segítséget is kap, úgy gondolom. A főpap az azt mondja, hogy az univerzum őtet irányítja, hogy milyen irányba is menjen, meg mit is érezzen, meg összejönnek a dolgok, vagy nem. És én úgy látom, hogy siker lesz, elismerés lesz, én ezt így látom, hogy itt van közöttetek valójában, és ő, hát lehet, hogy nem is gondolkodik, és nem, hát egyszerűen bejönnek itt lehet a dolgok nála, és most van még itt 2 utolsó kártya, azt a, hát ezt most nem hiszem el, kijött az ítéletesség és a világ. Ez még az utolsó kártyának. Szóval az azt jelenti, hogy összejöttök. Hogy geniális, zseniális vagy geniális probléma megoldásokat fogtok találni. És ez a 31 nap múlva az jött ki, és a világ. Szóval egy hónapon belül találtuk egy geniális megoldást, siker, öröm, szerelem, itt minden létrejön. És de én ezt szeretném még a tisztázó lapokkal megnézni, hogy is jönnek ezek a lapok, vagy mit is akarnak ezek a lapok, különben is még neked úgy mondani valójában. Hát tisztázzuk meg, miért érzi magát ilyen nagyon bezárva. Na nézzünk bele. Hát én azt látom, hogy
ő nagyon-nagyon nagy terhet szibál magával, és lehet, hogy úgy érzi magát, hogy van egy blokkja, és hogy egy zsákutcában van. És azért is lépett le, hogy azt gondolja, hogy hát, hogy is oldja ezt meg, hogy ebből nincsen, erre nincsen megoldás, szerintem úgy gondolja, és én úgy gondolom, hogy a kardok négyese, az azt jelenti tényleg, hogy hát most ő neki ez egy kudarc volt, hogy nem haladtatok tovább, és azért szerintem lépett le, ha bár itt nem tudott ebből senki sem nyerni, és mit kell tényleg, hogy miért van így ennyire a rációban? Hát én úgy látom, hogy azért, mert csalódott. Azért, mert úgy gondol, hogy elárultad, vagy azért váltatok valahogy el, hogy nem voltál őszinte hozzá, lehet, hogy erre gondol. No, a szívében mit érzek a szívében? A szívében azt érzem, hogy gondolja, hogy lenne esély, de nézd, még mindig itt van nála egy óriási hiányérzet. Én úgy gondolom, hogy hiányosnak érzi magát is, hogy nincs kompromissz nála sehogy se. És én úgy látom, hogy konflikt van nála ebből, és nézd, itt van valójában a szívébe pedig, hogy a közösség, a család, a bőség, az öröklés, ez mind itt van, szóval itt van valójában a szívébe a hiány is, de itt a bőség is, és ott kell, hogy megtalálja tényleg az egyensúlyt. Valójában mit kell, hogy transformáljon? Valamit kell, hogy transformáljon az érzéseit. És hogy az, hogy ilyen passzív, az kell, hogy transformálja, és hogy ez még nincs leszögezve, ezt kellene inkább az érzéseit, hogy megengedje, és ez kellene tényleg, hogy manifestálja. Fogja-e manifestálni? Hát most itt kijött tényleg az első kártya, kijött, hogy nagyon türelmetlen egyéniség, és valójában ő meggondolja gyorsan, amit gondol, azt gyorsan meggondolja, de van valami téves elvárása, és ő úgy gondolja, hogy ő egy áldozat vagy áldozatot kellene, hogy hozzon, de akkor is ez zsákutcának látja ő ezt az egészet. Na most az isteni vezetés hogy áll ehhez az egészhez? Szerintem ad neki erőt, úgy gondolom, hogy ad neki erőt és energiát, úgy gondolom. És itt van tényleg, hogy spontán ő látja te neked tényleg, hogy te ilyen nagyon szíves nő vagy neki, ez biztos vagyok benne, és micsoda az utolsó most per pillanat érzi ezt a torony energiát. De ez volt már a napokban is, és ez a torony energia ad neki új energiát, mert amikor ő azt gondolja tényleg, hogy egy katasztrófa jön, vagy elveszített tégedet, akkor ez gyorsítja, és ad egy turbót, hogy ez haladjon feléd, egy nagy lendülettel, hogy közeledjen feléd. És használd erre, ezt a mai energiát, örülök tényleg neki, kommenteld ezt a videót most, és hát mit mondjak neki, lehet írjál te neki. Ezzel is egy kicsit beindítod ezt a folyamatot. Remélem ezt tetszett, találkozunk legközelebb, tartsatok holnap délelőtt is szintén velem, az élő bejelentkezéssel. Köszi nektek, sziasztok!